Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az ODM és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. A legutóbbi adásban végig a kiberbiztonságról beszélgettünk, és a vége felé ennek az adásnak szóba került, hogy mennyire vannak Európának saját eszközei, amivel meg tudja magát védeni a kibertérben. BIGFA nyelven van-e szuverén kibervédelmünk Magyarországon, illetve az EU-ban, és ezt én a mai adásra kiterjeszteném a kulcsfontosságú alkalmazásainkban értelmezett szuverenitásra, és így meg is érkezünk egy ilyen beszélgetéshez, hogy felhő alkalmazásokat szeretnénk használni, de szuverének is szeretnénk lenni. Hát ehhez a spéci területhez ma új műsorvezetőt is avatunk, dr. Dávid Péter MI szakjogász személyében. Üdvözöllek, Peti, köszönöm, hogy társultál velünk. Sziasztok, üdvözlöm a hallgatókat, én köszönöm a lehetőséget. És egy visszatérő vendéget hívtunk. Köszöntöm a Digit Podcast stúdiójában a Totál Felhő Kft-től, azaz a TC2-től Sepsi Károly üzletfejlesztési vezetőt. Sziasztok, én is üdvözlöm a hallgatókat, köszönöm a meghívást. A nyár elején jött ki a hír, és innen indítanám a mai óránkat, hogy a 2 éve beharangozott teljesen európai felhőszolgáltatás még idén ténylegesen elérhetővé válik az AWS-nél. És akkor így próbáltam ezt összeülni, teljesen európai, de az AWS-től jön. Tehát először is hogy van ez, és miért fontos, miért fölkő ez, meg mitől lesz biztonságosabb így a világ? Vagy csak többen fogják emiatt az AWS-t választani? Igen, ez jó kérdés, ez pontosan mit old meg, ahogy látjuk a világpolitikában, ami játszódik, és nyilván az ügyfelek is látják, tehát sok ilyen kérdést kapunk, hogy egy amerikai cégnek az EU-s data központjaiban ez biztonságos-e, hogy ott tartsuk az adatunkat, és ez olyan módon fog megoldást hozni az EU Sovereign Cloud, hogy ugye ez egy külön entitás, ami egy EU-s cég, és csak EU-s munkavállalók dolgozhatnak ott. Tehát ez azt jelenti, hogy EU-s törvények is vonatkoznak mind, akik ott dolgoznak, és a magára a cégre is. Ha jól értem, itt az a nagy kérdés, hogy nyilván én, mint egy KKV, lehet, hogy nem is érdeklődöm annyira az iránt, de ha mondjuk már egy nagyobb vállalat vagyok, egy telekommunikációs cég, vagy egy közüzemi szolgáltató, vagy ne adj Isten, pénzügyi szolgáltató, vagy hova tovább, egy állami szerv, akár egy egyetem, vagy akár egy hatóság, hogy akkor az én adataimhoz, meg az én használati statisztikáimhoz, meg az én ügyfeleimhez hozzáférhet-e Amerikából valaki. És akkor itt egy kicsit a Petit is kérdezném, mert hát mégiscsak, bár műsorvezető, de egyben szakjogászként is ül itt, tehát hogy ez akkor egy ilyen jogi húzavonának az elejét veszi el, tehát hogy ne keveredjen bele egy technológiai szolgáltató, meg egy ügyfél, vagy általán felsoroltak ügyfelek egyike egy ilyen jogi húzavonába, hogy most akkor mi történik az adataimmal, vagy ennél többről lehet szó? Én úgy gondolom, hogy ennél jóval többről van szó. Kifejezetten üdvözlendő, hogy most már az AWS-nek is lesz egy saját szuverén felhője Európában. Számos szolgáltató meglépte ezt már. Ez egyébként a GDPR egyik pozitív hozadéka. Sokan ugye a GDPR csak akadályozó tényezőként látták az életükben. Az elején annak is tűhetett, viszont azáltal, hogy előírja a kötelező európai adattárolást, ezáltal a saját adataink is biztonságban lesznek, nem csak Magyarországon, hanem az EU-n belül is. Igen, és nyilván az EU Sovereign Cloud az egy teljesen EU cég, és csak EU-s állampolgárok dolgozhatnak ott. Tehát ilyen szempontból a törvényi rendelkezések is minden szempontból az EU-ra vonatkozó hatályos törvények alapján lehet bármit csinálni. Vagyis compliant-en megfelel az EU jogszabályi normáinak. És ezáltal nyilván sokkal izgalmasabb lehet az Európai Unión belül működő jelentősebb méretű cégek számára is. Igen, így van. És azt gondoljuk, hogy aki az EU Sovereign Cloud szolgáltatást szeretné használni, az valószínűleg EU-s partnerekkel szeretne dolgozni, tehát hogy akkor valószínűleg minden az EU-n belül maradjon, tehát a munkavállalók, akik itt dolgoznak, az szintén ilyen partneri körből kerüljön ki, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy mi a TC2-nél ebben nagy szerepet tudunk vállalni, és erre készülünk is tudatosan. Ez drágábbá teszi az AWS szolgáltatásait?
Tehát ha én azt szeretném, hogy nekem az európai verzió kéne, most így első hallásra így arra gondoltam, hogy hát az AVS-nek egy csomó mindent duplikálnia kell, ami eddig meg volt külön, az most ugye külön cég, külön központ, külön szoftverkörnyezet, mit tudom én, bocsánat, hogy ilyen slendriánul mondom, de hogy úgy mindenféléből lehet akkor kettő, akkor ezt gondolom drágább. Igen, sajnos még mindig némi misztikum övezi ezt a szolgáltatást. Én 2 hete voltam pont Londonban, ahol több AVS executive memberrel is beszéltem, pont ebben a témában is, és hát azt mondják, hogy ilyen 15-20%-kal vélhetően drágább lesz, és tehát lesz ennek egy price overhead-je. Én azt gondolom, hogy úgy lesz jó használni az ügyfeleknek a Sovereign Cloudot, hogy nem mindent odaraknak adott esetben, hanem ahogy ma hibrid felhőt építenek, hogy ugye fele on-premise, fele felhő, fele mondjuk ABS, és ugye bizonyos rendszereket ott tartanak on-premise. Tehát lehet, hogy ezt pont az on-premise-t válthatja ki, és akkor csak bizonyos rendszerek esetén fogják a szuverén felhőbe rakni, ahol mondjuk erősebb adatszabályozás van érvényben, és a másik fele, amit esetleg jobban lehet innoválni, ott meg a sima AVS publikus felhőbe rakjuk, nyilván azokat is az EU-s data centerekbe, tehát ugyanúgy GDPR compliant módon, mert ugye azt is mondták, hogy valószínűleg a szuverén felhőbe lassabban fognak odaérni a különböző AVS feature-ök, tehát ugye itt is vannak különböző verziók, ahogy ezt kirakják az új fejlesztéseket, és lehet rá számítani, hogy nem oda fog elsőnek kiesni, nem tudom, új fejlesztések a AI meg akármivel. Hát igen, ezt az Apple-nél is látjuk, meg több helyen is, hogy azért igen. Európát most így egy kicsit prioritás 2-be tették, nem? Talán a szabályozási biztonság miatt, hisz azért nálunk az adatok nem feltétlenül csak azért vannak, hogy ebből valami üzleti előnyt szerezzenek, hanem itt kifejezetten a személyes adatok és az üzleti adatok védelme is fókuszban van. Nekem az merül föl, hogy érthető, hogy drágább, hisz ez egy jobban szabályozott, biztonságosabb környezet, de hogy a jogbiztonság mellett biztos fölmerül az ügyfelek fejébe, hogy valami extrát is kapnak, hogy mi lehet emellett. Kontroll, vagy pénzügyi tervezhetőség, vagy milyen fajta extra várható azoknak, akik itt ebbe a Sovereign Cloudba fogják a adataikat tárolni. Alapvetően szerintem a szabályozás oldalról fogják ezt megfogni az ügyfelek, tehát akinek erre van szüksége, és esetleg emiatt nem tudott még a felhőben mozdulni, akkor ez lehet a válasz rá. Hát ez egy nagyon jó pont. Itt egy picit fúrjunk, vagy ássunk a mélyére, hogy a szlogenünket alkalmazom. Tehát az egyik fele az, hogy ugye drágább, mert több duplikáció van benne, egy kicsit európai-rassá van téve, oké, de hogy ugye mik lehetnek az előnyei? Az egyik előnye, amit te mondasz, Karcsi, hogy az az ügyfél, aki eddig nem volt feltétlenül képes vagy jogosult AVS-t használni, most akkor elvileg az is jogosultá válik. Ez az egyik fele a kérdésemnek, hogy vajon mennyire láttok ilyeneket, ez nektek nyilván egy üzletfejlesztési kérdés, megnyit-e új piacot számotokra így az AVS. A másik fele pedig, amit a Peti kérdez, hogy akkor vannak-e olyan funkciók, amit eddig köré kellett varni, így nem túl szépen fogalmazva, belső vagy külső, de plusz szolgáltatók segítségével kellett megvalósítani annak a magyarországi vagy európai cégnek, aki AVS-t akart használni, azért, hogy megfeleljen minden jogszabályi és biztonsági előírásnak, de most, hogy megnyílik a Sovereign Cloud, lehet, hogy lesznek benne olyan funkciók, ami beépítve tartalmaz ilyet, tehát a másik oldalon lehet, hogy csökkennek költségek. Ez egy jó kérdés. Egyelőre én nem látok olyan plusz funkciót, ami ezt indokolná, tehát egyébként pont olyan lesz az a szuverén felhő, mint egyébként az AVS felhő, tehát amit mondtam, lehet, hogy lassabban érkeznek oda a funkciók. Egyébként nem Prio 2, szerintem Európa, erre akartam még reagálni, mert ahogy jönnek az új funkciók, az mindig az Írország és a frankfurti régióban nagyon hamar lecsapódnak, tehát egyébként én ezt így nem érzem. És ugye van egy stratégia, hogy kirakják az új fejlesztéseket az AVS-nél, kvázi verziózzák a szolgáltatásokat, még hogyha nem is látjuk, hogy verziózva van. Ugye a platform as a service szolgáltatások. Úgyhogy reagálva az eredeti kérdésre, én azt gondolom, hogy ez nagy részt reguláció alapú lesz, hogy ezek az új projektek és az üzletfejlesztés szempontjából, hogy jöhetnek be ide az ügyfelek. Az is biztos, hogy ha ez elindul, akkor további ilyen szuverén
felhő data centerek fognak kinőni az AWS-nél. Tehát ez az első most Brandenburgban lesz, Németországban, de vélhetően más országban is meg fognak jelenni. És számítotok új ügyfélkörre, aki megjelenik a TC2-nél azért, mert most ez egy olyan konstelláció, amit ő el tud fogadni, de az előző AWS konstellációkat nem tudta? Ezt nehéz megmondani. Az itthoni ügyfélkörben én személy szerint nem. Tehát, hogy először az EU-s rendelkezések meg kell, hogy mondják, hogy megszülessen egy olyan szabályozás, ami ezt nem csak, hogy lehetővé teszi, de akár elő is segíti, és minden bizonnyal aztán mi is lekövetjük itt van, hogyha vannak ilyen rendelkezések. Nézzük ezt egy kicsit partneri oldalról, ugye? Azt én mindig elmúlva és csodálattal olvasom, vagy osztom meg az ismerősi körbe, hogy a TC2 milyen magas szintű partnere az AWS-nek. Itt lasszóval sem nagyon lehet fogni Közép-Európában ilyen szintű partner. Ti, mint integrátor és magas szintű partner, milyen feladatokat kaptok az AWS-től egy ilyen nagy horderejű változás bevezetése, piaci ismeretterjesztése, vagy bármilyen technikai támogatása kapcsán? Van nyilvánvalóan egy szakértői elvárás, hogy ezt jól ismerjük, amiket kihoznak az AWS-től. Tehát például vizsgálni kell belőle, hogy ez... Vizsgálni kell abszolút, tehát igen, ezen mérve vagyunk, mint partner, hogy mennyi szakértőnk van adott témákban. Egyébként az AWS azt is nagyon nyomja a partnereknél, hogy legyenek úgynevezett összecsomagolt termékek kvázi, amiket aztán lehet biztonságos módon ugye az ügyfelekhez vinni. Nekünk az egyik ilyen fő termékünk, flagship termékünk, úgy is mondhatnám a landing zónunk, ezt mi lazy-nek hívjuk. Mint hogy erre emlékszem. Igen, erről beszélgettünk. És nekünk adja magát, hogy ezt a megoldást úgy terjesszük ki, hogy ez aztán szuverén felhőt is, meg sima datacenterekben lévő datacentereket is tudjan használni, és a korábban elmondott példa szerint jól működjön ebben a vegyes használatban, hogy ugye nem mindent rakunk egy helyre, hanem oda-vissza lehet rakosgatni különböző rendszereket. Ilyenkor szabad kezet kaptok a csomagok összerakásánál, vagy azért valamilyen irány meghatároz az AWS? Teljesen szabad kezünk van, de mindig konzultálunk, hogy mit tartanak jónak, illetve ők aztán ezt felülvizsgálják. Tehát ugye úgy van egy ilyen pledge, hogy ezt az AWS felülvizsgálta is, és ők is best practice alapú kivitelezésnek mondják. Értem, arra gondoltam, hogy akkor kifejezetten akár égőre vagy Magyarországra szabott megoldásokat tudtok nyújtani az AWS jóváhagyásával. Igen, tehát egyébként nekünk van egy TC2 csapatunk az AWS-nél, és akkor ott van ugye hozzánk rendelt Solution Architect, van külön Partner Development Managerünk, és még tehát marketingre is van emberünk, tehát van egy ilyen kb. 6 fős csapat, aki minket segít ebben, hogy a piacra lépés és a megoldások megfelelőek legyenek. Félidőhöz érkeztünk, és a Karcsi jól tudja, hogy mi jön ilyenkor. Ideje lazítani, ha már a lazy előkerült. És hát elárulok egy műhelytitkot itt az adás előtt, az egyikötök kezében egy kávéscsésze volt, a másikotok kezében egy teáscsésze, mintha készültetek volna, hiszen én azt a kérdést tettem föl a forgatókönyvbe, hogy majd felolvassam, hogy kávé vagy tea. Hidegen vagy forrón, sokszor vagy kevésszer, vagy mennyire egzotikus, vagy mennyire commerce, hogyan szoktatok lazítani italok, szóval hát élénkítő italok szempontjából. Én kávé nélkül olyan vagyok, mint a CloudNet kapcsolat nélkül, hogy csak villogok, de nem működök, úgyhogy nekem a kávé hidegen és hosszan. Hidegen? Igen, én szeretem, ha kiül a kávés után. Okay. Vagy egyből ezt a cold brew-t, ezt az új divatot. Nyáron jó, kifejezetten, igen. Egy narancskarikával. Én inkább teás vagyok, én általában zöld teát iszok, elég sokat, vagy esetleg matcha lattét, azt mostanában kezdtem rászokni. Én a kávét nem nagyon iszom. Ez mindig így volt, vagy ez inkább egy ilyen új keret? Nem, ez most az utóbbi pár évben változott meg. Én nagyon sokat kávéztam régen, és akkor, amikor már ilyen 6-7 kávé egy nap, az kicsit sok volt, és le kellett tenni. 2 olyan ismerősöm is van, aki 15, akár 20 presszónyi kávét megiszik. Nyilván van, amikor ugye kombináltam, meg nem tudom, szóval, hogy a 6 az ehhez képest semmiség. Én általában egy ilyen 4-ig jutok el egy nap maximum, de inkább 2 körül. Én nem nőttem még ki a kávéból, viszont én a napot szeretem teával indítani, amivel elég
egyedi vagyok az ismerősi körben, mert általában neki kávét főz először odahaza, és inkább lehet, hogy nem is iszik egész nap utána. Na én viszont egy jó tea nélkül nem indulok el otthonról, az kizárt, még ha nem is reggelizem egy teát, legalább valami edényben elviszek. És nem csak zöldet, nagyon sokfélét szoktunk, ilyen külön teakeverékeket is otthon összekotyvasztok. Hogyha elmegyünk, mondjuk most voltunk megadatott Spanyolországba, jutottunk, Kordobába bementünk egy fűszerboltba, és ott fél órán át szagolgattam, válogattam, hogy valamit hazahozok, és sikerült egy nagyon finom andalusz kapricsot, szóval valahogy ez mind a kettő. Ez mind a kettő nálam, de hát visszatérve a felhő szuverenitáshoz, mert itt most nem a tea szuverenitás a téma, van-e mondja másik szolgáltató a piacon, ezen gondolkoztam, és hát nem kellett messzire menni, mert nyilván van egy Microsoft, de hogy van olyan is, akivel ti magatok is foglalkoztok valamennyire, ez az Oracle. Mert hogy az ő adatbázisait optimalizáljátok, adott esetben migráljátok, és hát köztudott, hogy az egyik legnagyobb adatbázis szolgáltató a világon. Erre vonatkozóan lehet-e azt mondani, hogy van egy trend ebben az Oracle migrációban, tehát hogy bizonyos okok miatt egyes ügyfélkörök egyszerűen átkerülnek, átmigrálnak, átevickélnek, talán ez a leggyakorlatiasabb kifejezés egy idő után az Oracle-ről az AWS-be. És egyébként, ha ez nem csak egyedi eset, akkor viszont mi történik ilyenkor az alkalmazásokkal? Mert hát ugye ez egy teljesen különálló réteg, ami frontenddel és egyebekkel rendelkezően mindenféle kapcsolattal hívjuk interfésznek. Hát ez alól kihúz egy migráció egy szőnyeget, és igyekszik ugyanolyan lendülettel egy másikat alárakni, de hogy ez érintetlenül biztos, hogy nem hagyja érintetlenül az alkalmazásokat, nem? Hogy van ez? Igen, egy kicsit távolabbról indítva, én azt látom, például az itthoni piacon, hogy elég sokan használnak már felhőt, tehát most már azért a nagy bankoknál is ott van, és a nagyvállalati szférában mindenhol ugye hibrid felhőirányba mennek, tehát valamennyi on-premise, meg egy vagy több szolgáltató, és a cloud stratégiában én jellemzően azt látom az ügyfeleknél, hogy a régi alkalmazások maradnak on-premise, az újak meg, az új fejlesztések mennek felhőbe. És szerintem most már kialakult a bizalom, hogy a felhő jól működik, és most kezdünk odaérni, hogy meg lehet nézni, hogy a legacy alkalmazásokat is lehetne modernizálni és felhőbe rakni. Szerintem ez egy jó időpont most. Mi most elsőként az Oracle adatbázisok modernizációját és a hozzátartozó alkalmazásokat, ott is egyébként gyanús, hogy nagyon sok Java alkalmazást fogunk találni, most ezt célozzuk. Azt látjuk, hogy nagyon sok helyen túlhasználják a licenszeket, ugye, vagy túl sokat használnak, vagy ugye indokolatlanul nagy tierben, tehát hogy enterprise verziót használnak, holott lehet, hogy a standard is elég lenne, vagy akár indokolatlanul Oracle-t használnak, tehát ugye mondjuk egy PostgreSQL ugyanúgy megfelelne, hogyha azt a felhőbe futtatnák, ugye funkcionálisan elég, teljesítmény szempontjából elég, csak adott esetben megszokták a fejlesztők, hogy Oracle-t használnak, és régen a projekt indulásánál ez nem is volt opció, hogy más használjanak, vagy nem is gondoltak rá, most meg ugye beragadtak egy jelentős licenszköltséggel. És mi a partneri kapcsolataink révén fókuszálunk erre a feladatra vagy kihívásra, tehát mi összebútoroztunk a Sintrával, akik már 25 éve Oracle partnerek, és nekik van egy olyan megoldásuk, hogy meg lehet vizsgálni ezeket az adatbázisokat, és különböző adatok alapján ugye elsőként a licensz túlhasználatot nézik meg, ami relatív egyébként egy egyszerű dolognak tűnik, de egyébként távolról sem az, ugye az Oracle licensz politikája miatt, tehát azt nagyon kell érteni. Akkor ugye utána, hogy lentebb lehet-e downgrade-elni mondjuk Standard Edition-re, vagy van az úgynevezett Database Freedom nevű ilyen megfontolás, hogy könnyen ki lehet-e hozni mondjuk PostgreSQL-re. És akkor ugye ez belenéz ott a különböző beállításokba, meg hogy mi fut az adatbázisokba, és ez alapján el tudja dönteni. Egyébként hozzáteszem, nem is muszáj, hogy ez AWS-be legyen migrálva, tehát egy ilyen felmérést meg tudunk csinálni az ügyfeleknek, és lehet, hogy az jön ki belőle, hogy akkor marad ott, ahol van az adatbázis, csak esetleg kevesebb licenszel, és akkor ezzel is pénzt tud megtakarítani az ügyfél. Emellett az AWS nagyon jó programokkal és ugye visszatérítésekkel sarkalja az ügyfeleket arra, hogy ezek a migrációk megtörténjenek. Tehát ugye van a Migration Acceleration program, erről már korábban beszéltünk az egyik podcastban, ahol vannak különböző visszatérítések,
Hogyha Oracle-t migrálunk, akkor hozzáteszem 3-szoros a visszatérítést, tehát az AWS az így célba vette az Oracle felhasználókat. És azon belül is van egy olyan opció, ami egy kvázi, én egyfajta hibaként értelmeztem az AWS árazásba, hogy ugye van egy olyan szolgáltatás, a menedzselt adatbázisa az AWS-nek, ez az RDS névre hallgat, és ott van olyan verzió, hogy Oracle Standard Edition License Included. Tehát az árazásban benne van a licensz is, és erre is ezt a 3-szoros visszatérítést adja. Egyébként nem is titok, ez 75% az új költéseknek, tehát annyit visszatérít kreditben az AWS. Tehát ez szerintem olyan business case eredménye az ügyfeleknek, hogyha ezt sikerül kihasználni, ami biztos, hogy indokolja, hogy érdemes megfontolni ezt a migrációt. Most elbújtattunk itt egy szót elegánsan, mert hogy szakmabeliek vagyunk, és ez így elfér, ez a legacy alkalmazás. Ezt egy picit járjuk már körbe életszerűen, hogy mi számít ma ilyen megörökölt, vagy régóta itt lévőnek valami ilyesmi, ugye legacy az örökség, de hát ezt ilyen kicsit ilyen tágabban és összetettebben kell látni az IT világában. Szóval, hogy mi számít ma ilyennek? Hány év után? Ugye van ez az óbor, nem? Hogy mi számít óbornak? Most ez jutott eszembe, és akkor hány év után számít valami legacy-nek? Vagy inkább nem is ez, hogy akkor most 4,5 évesen még újnak számít, de 5 évesen már legacy, hanem van-e bármi más ismerve, ami alapján ezt így el lehet mondani? Még hogy nincs már házon belül tudás, akkor onnantól számít annak. Ti mit hívnátok annak, vagy mit szoktatok annak hívni? Erre nekem sincs exakt definícióm, de ugye jellemzően, amíg nehezen fejleszthető, mert kevés a szakértelem, vagy egyszerűen csak kifutott már a supportja az adott gyártónál, tehát az nyilvánvalóan legacy, illetve hát annyira sokat változott a programozás is, tehát adott esetben architektúrálisan nézve és szoftver architektúrára nézve is lehet valami legacy. Tehát én ezt nem biztos, hogy évszámhoz kötném. És hát egyébként nagyon sok esetben hallunk olyan alkalmazásokról, amihez egyszerűen nem mernek hozzányúlni, és akkor működik, amíg működik. Kiváltani se nagyon tudják, és egyre nehezebb tényleg szakértelmet találni hozzá, mert ugye kiöregedett az a réteg, aki azzal foglalkozott. Tehát most gondoltunk ilyen COBOL, meg Visual Basic alkalmazásokra. Egyébként ilyen szempontból a Java az nem legacy nyelv önmagában, de mondjuk 2010 előtt szinte minden vagy Oracle Java-ra ment, vagy SQL Server .NET-re, és azért azok a Java 7-es, Java 8-as alkalmazások szerintem azok is erősen legacy-k már, tehát azt azért nehéz hozzányúlni. Úgyhogy ilyen szempontból, aminek az üzemeltetési költsége, már olyan értelemben, hogy változásokat, fixeket belerakni, az már nagy erőfeszítést igényel, én ezt mindire sorolnám. Menjünk egyel tovább. Ugye felmerül a kérdés, hogy viszonyul ez a kettő egymáshoz, hogy AWS mondjuk natívan, meg AWS Oracle-ből migrálva, meg hát ugye mind a kettőnél, ahogy mondtad is, nem egyszerű feladvány a licenszek optimalizálása, mert hogy magának az alkalmazásnak is többféle licenszkonstrukciója van, standard, nem tudom, enterprise, meg ezek a visszatérítések is befolyásolnak, tehát ez önmagában egy business case, és nagyon sokszor itt tévednek a cégek, hogy elég drága szokott lenni az a kiadás, amit a licenszekre kiadnak, miközben mondjuk az éves licenszköltség, nem tudom, 10-ből meg lehetne spórolni a licenszköltségek harmadát, felét akár, hogyha így kiadnák egy tanácsadó csapatnak, hogy nézzék, vizsgálják már felül. Hogyan végzitek ti ezt? Tehát azt értjük, hogy segíteni tud a TC2, de arról is kéne egy kicsit szerintem beszélgessünk, hogy ezt hogyan tudjátok megtenni, milyen eszközökkel dolgoztok. Ha jól tudom, hogy itt vannak külföldi eszközök is a tarsolyban. Igen. Tehát nyilván minden ügyfél úgy szeretne belevágni egy ilyen projektbe, hogy meg fog térülni. Tehát minden esetben ugye egy megtérülési... Ez elvárható, igen. Ez még általánosságban mondhatjuk, igen. Tehát, hogy nem szeretnék úgy a szülinapi zsúromra menni, hogy nincs torta, ez szerintem ez így okés. Igen, azt szeretném kihangsúlyozni, hogy igen, tehát hogy ezt a legelején a projektnek meg tudjuk határozni, tehát ki tudjuk számolni, és ezek az esetek 99%-ában, sőt, hát nem 100%-ában, eddig sose lőttünk mellé, tehát hogy lehet kis eltérés, de mondjuk 5%
differencia, tehát hogy bőven látszik, hogy ez most megéri vagy nem éri meg. Az, hogy egy ilyen total cost of ownership, tehát a teljes költségelemzést megtegyünk, ezt 3 részre lehet bontani. Ugye egyrészt van az infrastrukturális költségek, amit egyébként általános migrációkban is meg szoktunk tenni, tehát hogy mekkora infrastruktúrán fut a on-premise, és mekkorán fog a felhőbe futni, és hogyha optimalizáljuk, akkor ez mekkora különbséget eredményez. Egyébként már itt is egy ilyen 5-15% megtakarítást lehet általában látni, hiszen a data centerek azok jellemzően van kihasználatlan erőforrás, tehát azt nem tudják pont úgy méretezni, hogy optimális legyen. A második része az a licensz optimalizáció, ezt az AWS OLA programnak hívják, Optimized License Assessment névre hallgat, és akkor itt nézzük meg, hogy a licenszeken mekkora költséget lehet faragni, tehát amit mondtam az előbb, hogy ugye túlhasználat van-e, vagy lehet downgrade-elni, vagy esetleg teljesen kiszabadítani az adott adatbázist. És hát a harmadik része pedig, hogy az alkalmazás is migrálódik, már pedig jellemzően migrálódik az alkalmazás és az adatbázissal együtt, akkor ott milyen migrációs stratégiát választunk, tehát hogy ugye van 7 fajta migrációs stratégia az AWS által meghatározva, tehát hogy ugye van a lift and shift, amikor csak átrakjuk, ez jellemzően egy legacy alkalmazásnál nem jó. Tehát ott is modernizálni kell, és mondjuk csak, hogy a túlsó végét mondjam, ugye lehet teljesen refaktorálni, és adott esetben AWS natív szolgáltatásokat használni, ugye szerver lesz infrastruktúrára, ott többször láttunk már 90%-os megtakarítást is, tehát az egy komoly megtakarítás lehet. Úgyhogy hogy összességében ebből mi jön ki, az elég változó lehet, de az elején látszik, hogy ez véletlenül mekkorára fog rúgni, és akkor a kezdeti számolást aztán alá is támasztjuk ilyen kisebb ilyen proof of concept projektekkel, hogy validáljuk, hogy valóban jól gondoltuk, ott lehet egy következő kiigazítás, de alapvetően itt azért nem szoktunk olyan nagyokat tévedni, hogy az egész business case-t az felrúgja, tehát az üzleti tervet erre a migrációra. Tehát azért a 90% az egy durva szám, tehát itt Igen. ez egy erősen kék óceán piac. Egyébként az AI eszközök segítenek ebben? Abszolút, igen. Az AI az rettentően ugye innovatív terület manapság, tehát hogy ez a alkalmazásfejlesztés, meg modernizáció, ez egy nagyon jó szegmense, hiszen ugye végül is gépi kódot kell értelmezni, tehát ilyen szempontból egyébként nagyon jól megfogható az AI számára. Úgyhogy látunk ugye az AWS-ben is ilyen eszközöket, hogy segít a modernizációban. Ugye az AWS maga 10 000-nél is több Java alkalmazás modernizált például a saját szolgáltatásával, és csak azt adta ki nekünk, hogy használjuk, és ez is folyamatosan fejlődik, illetve a partnereink révén akár COBOL vagy Visual Basic alkalmazásokat is tudunk modernizálni, és ez ugye nem csak a kódot nézi, hanem a dokumentációkat, vagy ha nincs dokumentáció, mondjuk a régi Jira jegyeket megnézi, és akkor ebből alkot egy dokumentációt, illetve javasol egy tervet, hogy lehetne ezt modernizálni, ezt az adott alkalmazást. Én úgy érzem, hogy ez nagyon úgy hangzik, hogy az AI kivétesen nem hype-ra van használva, hanem akár nagyon komoly költségoptimalizálást tudtok ezzel elérni. Ugyan említetted a 90%-ot, de hogy mi volt talán a legmeglepőbb eset, amit AI használatával így létre tudtatok hozni? Általánosságban azt mondják, és mi is azt látjuk, hogy mondjuk a fejlesztési ciklusokat ilyen 30%-kal gyorsítja. És ez szerintem egy nagyon jó kézzelfogható nyereség, amiért mindenkinek érdemes AI toolok használatában gondolkozni. Egyébként igen, tehát ezek, amiket mi használunk, ezek alapvetően bevált területen tehát bizonyított megoldások, tehát ilyen szempontból nem az egzotikusra lövünk, hanem amit már sokan végigcsináltak, és minél több céghez el kéne vinni, hogy ebből az előnyeiből részesüljenek. Értem, ha jól értettem, kiragadnék egy szót a teljes kontextusból. Azt mondtad, hogy akár utólag tudnak dokumentálni is. Ha jól értem, akkor persze nagyon ritkán maradnak el az IT fejlesztések dokumentáció, ezt mindannyian tudjuk, de hogy azért előfordulhat, és így ezeket gyakorlatilag újra tudja gyártani utólagos megfelelés érdekében akár?
Ez egy erős ígéret lenne, szerintem ebben biztos tud segíteni, illetve tehát az biztos, hogy valakire szükség van, aki érti minimum az üzleti igényeket. Tehát ugye azért azt látjuk, hogy ahogy fejlődiknek a fejlesztésre használt AI toolok, tehát hogy nagyon sok mindent tud generálni az AI, de az minden esetben megspórolhatatlan, hogy valaki tudja, hogy mit akarunk itt elérni, nem? Tehát egy specifikáció legyen rendesen megírva, és akkor ugye most például van az AWS kiadta ezt a Kiro nevű fejlesztői eszközt, és ott ugye, ha nagyon jól meg tudjuk írni a specifikációt, akkor ledokumentálja nekünk, megcsinálja a diagramokat, letervezi, és meg is csinálja a kódot. De nyilván ez azért messze a legjobb, legszerencsésebb felhasználási eset, tehát mindig van vele munka, de ugye pont azt a részt lehet kiváltani, ami maga a kódolás. Igen, azt szoktuk mondani, hogy az effortot nem tudod megsporolni, csak az időt a végén, hogyha AI-t használsz. Viszont ez akár nagyon nagy segítség lehet mondjuk egy NIS2-es megfelelésnél, amikor egy régebbi legacy rendszernek mondjuk nem találjuk a teljes dokumentációját, és hát mégis le lehet utólag gyártani. Igen, ez nagyon fontos. Egyébként pont vizsgáltuk a DORA és NIS2 megfelelési igényeket, és arra jutottunk, hogy a mi lazy landing zónunk teljesen a platform szempontjából ez minden teljesít, és nyilván az AWS-ben ott vannak a megfelelő szolgáltatások és funkciók, csak jól kell őket használni. Abszolút. Na most, ami egyfelől ilyen erős számítás, meg büdzsékontroll, meg kód generálás és dokumentáció, az a másik oldalon valahol egy vezetői feladat kupacot jelent, és ha most ezt nevezzük IT főnöknek, ezt az IT vezetői irodát nézem, akkor ott fölmerül az átképzés, a motivációs rendszer, a munkaköröknek a frissítése, kiszervezés, visszaépítése, elvesztett vagy elhagyott, hogy úgy mondjam, funkcióknak a szervezetben. Karcsi, mit láttok, hogy mi a helyzet az ügyfeleknél ezekben a vezetői kompetenciákban? Van-e bármi, amire felhívnátok a figyelmet, ami ugye általánosan esetleg fejlesztendő, illetve ti magatok hogyan hidaljátok át, hogyha a határidők nem teszik ezt lehetővé, hogy a kompetenciák is odaérjenek? Tehát az AI használatra. Nem csak az AI, de általában a migráció és AWS nem migráció projektjeiben. Igen, nekünk a migráció felmérésnél és üzleti tervnél egyébként mindig része az is, hogy az adott ügyfélnek az AWS, nem is feltétlenül AWS, a felhős érettségét felmérjük. Ez a Cloud Adoption Framework névre hallgat, mindenre van egy framework, és ez is meglehetősen jól működik. Tehát itt is ugye több ezer migráció alapján rakták ezt össze, hogy mi az, ami fontos az adott szervezetben. De egyébként jellemzően mondhatjuk, hogy nem a technikai kihívása nehéz, hanem a szervezeti, meg tényleg az embereket, hogy fejlesztük, és hát ez egyébként az AI-nál meg végképp igaz, tehát hogy amilyen tempóban fejlődik, meg a szabályozás is, ahogy követi, tehát hogy nagyon-nagyon nehéz ezzel tartani a tempót. Mi egyébként mindig is úgy gondolkoztunk, hogy nekünk van egy ilyen AWS first stratégiánk, tehát hogy amit csak lehet, jellemzően az AWS szolgáltatásaival oldunk meg, hiszen azok rendkívül megbízhatóak, és az üzemeltetési költség az adott ügyfeleknél jóval kisebb, mint hogyha mindenféle third party-t meg open source-okat ragaszgatunk össze. Most hozzuk be az AI first stratégiát szintén, tehát hogyha valamit AI-jal lehet támogatni, automatizálni, nyilván nem azon az áron, hogy veszélybe sodorunk, tehát kiadunk bármiféle adatot, tehát ezt mindig megvizsgáljuk, hogy ez az adott funkció és szolgáltató az hogy felel meg a mi biztonság előírásainknak. De tehát, hogy ezt nagyon meg kell figyelni, hogy olyan sokat lehet nyerni egy adott AI szolgáltatás használatával, hogy akár sokszorosan leredukálhatja az időt, amíg egy munkát el kell készíteni. És ugye, hogy publikus felhő lévén bárki használhatja. Tehát én azt gondolom, hogy a versenytársainkat sokszor nem is ismerjük még, mert a földből nőnek ki manapság. Nem tudom, mondjuk a Revolutra, ha gondolunk, vagy akár a Perplexity, hogy mennyire nyomul előre a kereső piacon, tehát a Google ellen, tehát hogy nagyon érdekes látni, hogy pillanatok alatt jönnek az új szereplők, és átveszik a régi és stabilnak gondolt pozíciókat. Úgyhogy ezért vagyunk rákényszerítve, hogy ezt használjuk, és ebben
ebben innoválni kell, úgyhogy abban tudunk segíteni, hogy javaslunk olyan lépéseket, hogy milyen tudást kell behozni, és ezt honnan lehet behozni. Ebben az AVS is rendkívül támogató az ügyfeleknek. És láttuk olyan vezetői kompetenciát az ügyfeleknél, ami úgy általában alacsony, vagy fejlesztendő? Vagy úgy ellenkezőleg pont a vezetői oldalon vannak nagyon jó ügyfeleitek, és inkább a megvalósító kompetenciákban látjátok az űrt? Ez változó. Azt mondhatom, hogy tehát mindig kell, hogy legyen valaki, aki erre dedikált vezetői szinten, hogy ez jól működjön. Tehát egy valaki, aki ezt felvállalja és szponzorálja a szervezeten belül. És hát igen, tehát fontos tudni, hogy egyáltalán a felhős modell, ugye pénzügyi szempontból, hogy működik jól, tehát ugye ez nem csak üzleti, hanem ugye pénzügyi szempontból is kell, hogy legyen szponzora, aki érti, hogy ugye ennyire alapvető dolgokat, hogy a CAPEX és OPEX, tehát hogy a előre beruházás versus a havi költségekre átállás, tehát ugye ez már önmagában nagyon sok helyen gond szokott lenni. Egyébként technikai oldalon nagy részt azért mindenki izgatott és várja, hogy ilyen technológiákkal dolgozhasson, úgyhogy ott kevésbé szokott ez lenni az akadály. Mennyire van ellenállás az AI-jal kapcsolatban? Van egyfajta megfontoltság, tehát hogy egyébként nem sok olyan terméket lehet látni, ami elmegy productionig. Tehát egyébként nagyon sok a proof of concept, a tesztelgetés, de azért már látszanak több helyen, hogy használják. Mindenki az adatait félti és nagyon helyesen, tehát hogy ezt meg kell nézni, hogy kinek melyik szolgáltatását használjuk. De nyilván egyébként az összes gyártó megkészül azzal, hogy az európai szabályozásnak megfeleljen, úgyhogy ilyen szempontból elég nagy a választék, hogy kikkel lehet dolgozni. Peti, te így utolsó kérdést a végére, hogy te így a jogász szemével hogyan látod az ügyfeleknek a felkészültségét? Nekem projektvezetőként is, szakemberként is az a gyakori élettapasztalatom, hogy a jogi területeket viszonylag későn vonják be, és viszonylag alacsony tudásuk van arról, hogy miről beszélünk, és ezért a leggyakrabban azt látom, hogy a technológiai haladás gyorsabb, mint maga a jogszabályi megfelelés dokumentálása. Te ezt hogy látod? Igen, ezt zászlóshajóként is tűztük ki idén, mert több felmérés is azt mutatja, hogy talán még jobban elmaradottak vagyunk az AI-eknek az alkalmazása területén, vagy egyáltalán a megismerése területén, mint annó a GDPR volt. A GDPR tudta mindenki, hogy lesz, majd 18. május 25-én hatályba lépett, és mindenki egy hűha élménnyel elkezdte gyorsan implementálni, rövidebb, hosszabb idő alatt. Az AI-ekkel még kevesebben vannak tisztában, főleg az, hogy igazából az AI már hatályba lépett, 2026. augusztus 2-ától alkalmazandó is. Talán a legfontosabb az lenne, hogy mindenki tervezze be a jövő évi költségvetésébe, hogy kell vele foglalkozni, mert mindenkire hatályos lesz, akire az AI vonatkozik. Ez az egyik legfontosabb dolog. Egyébként nem ördögtől való, hisz, ahogy mondtam már, a GDPR-nak is rendkívül sok pozitív hozadéka volt, ugyanilyen akár az Európai Uniós szuverén felhőmegoldások a nagyobb szolgáltatótól, ugyanígy az AI Act is egyfajta jó minőségű adatbázist, adatbiztonságot, személyes adatok védelmét, visszaellenőrizhetőséget fog hozni. Tehát én úgy gondolom, hogy hosszú távon ez egyfajta bizalmat és versenyelőnyt fog okozni azoknak a cégeknek, akik időben rákapcsolnak erre és felkészülnek arra, hogy megfeleljenek az EU AI Act előírásainak. Ezt úgy hívjuk, hogy compliance by design, hogy már a tervezésnél az elején építsük be ezeket a megfelelési pontokat, egyébként nem bonyolult és nem sok, amikkel meg tudunk felelni az AI Act előírásainak. GDPR-nál ott volt a privacy by design, ugyanúgy az első pontoktól oda kellett figyelni az adatállamlásra, megfelelés, törlés, stb. Ugyanúgy az AI Act esetén is ezt könnyedén meg lehet oldani, csak egy kicsit dedikáljunk rá mind munkaerőt, mind időt. És a privacy by design, meg a compliance by design, ez megjelenik egyébként a felhőszolgáltatásoknál? És most visszakanyarodva a kb. Legelső kérdésre, tehát hogyha mondjuk egy ilyen nagy amerikai szolgáltató csinál egy európai változatot, most hívjuk itt Trendlianul, akkor abban lehet, hogy több compliance by design van, mint az amerikaiban volt?
vagy egyszerűen csak rá van téve a KFT az eddigi, nem tudom, LLC-re, most akkor leegyszerűsítem. Vagy a GmbH, mert ugye Németországról beszélünk. Azáltal, hogy már itt van az Európai Unióban, Európai Uniós alkalmazottakkal, Európai Uniós szabályoknak felel meg, gyakorlatilag a lehető legnagyobb lépést megtette a Privacy by Design érdekében, és ugyanígy majd az AI-eknek is, a Compliance by Design esetén is, tehát ez nagyon fontos, hogy kontinensen belül maradjanak az adatok, a kezelés, ez az egész. Egyébként ez egyáltalán nem triviális, most ezen gondolkoztam, hogy ugye AI-nál, főleg a ugye generatív AI, tehát a large language modellek, hogy ugye volt itt, amikor volt ez a nagy boom, hogy az adott szolgáltató az felhasználja-e az adatodat, hogy visszatanítsa a modellt. És egyébként az AWS-nél is ezt a legelső kérdéseink voltak, és az AWS-nél nem. Tehát az amit használunk adatot, az ott is marad az adott accountba és régióba, tehát hogy tudjuk a lokációt, de ez egyébként nem ennyire egyértelmű mindenhol, és nem is írják ki sok helyen, hogy ez így vagy úgy van. Úgyhogy tehát ilyen szempontból tényleg meg kell fontolni, hogy kit akarunk használni, meg kit nem. Az AWS egyébként azért is jó, mert nagyon sok gyártót összegyűjtött, tehát third partikat, és akkor nekik a large language modelljéket lehet használni. Tehát az AWS-nek mondjuk van, nem is tudom, hogy hány darab, de közel 10-szer annyi, vagy talán még több van a külső gyártóktól, tehát egyfajta ilyen lock-in ellen ez jó, tehát hogy hiába az AWS-ben használjuk, de ugyanúgy lehet, nem tudom, az Anthropic Cloud-it, vagy bármi mást használni. Ezzel biztosítva, hogy ugye lehet próbálgatni is, hogy melyiknek jobb a költség-performancia aránya, tehát ugye itt is ezeknél a projekteknél látjuk, hogy elsőre mindig az a fontos, hogy működjön, és amint működik, akkor hogy legyen olcsóbb. Tehát ez rögtön utána jön, tehát állati drága modellek vannak egyes esetekben. Úgyhogy szerintem az AWS ilyen szempontból egy jó választás ezt próbálgatni és képíteni ilyen megoldásokat. Azt hiszem, hogy elég muníciót adtunk a hallgatóinknak, és van mit tovább gondolniuk a felhő stratégiájukat, van mivel foglalkozniuk. Károly és természetesen Peti, köszönöm, hogy velünk voltatok. Köszönjük. Köszönjük a lehetőséget.